Független felekezetközi keresztény rádió határok nélkül. www.radio777.net Revelations 20. Jelenések 20-ban olvashattunk arról, hogy az egész föld elpusztul, megsemmisül a légkör és a felszín. And Satan then was thrown into the lake of fire. Újjáteremtették a föld. Sátán pedig a kénkővel égő tüzes tóba vettetik. Where the Antichrist and false prophet were cast in 1,000 years before at the Battle of Armageddon. Ahova már az Antikrisztust és az ő hamis profétáját vetették 1000 évvel azelőtt az Armagedoni csata után. Okay, so our next point 13 is the Great White Throne Judgment. A következő pont, a 13. pont, ahonnan folytatjuk az előadást, a nagy fehér királyi szék ítélet. And our first verse that we want to cover is Revelations chapter 20, verses 4 through 6. Kezdjük mindjárt a Jelenések könyvéből, a 20. fejezetből, a 4. verstől a 6. versig, ami úgy szól. És láték királyi székeket, és leülének azokra, és adaték nékik ítélettétel, és látám azoknak lelkeit, akiknek fejüket vették a Jézus bizonyságtételéért, és az Isten beszédért. Akik nem imádták se a fenevad bélyegét, sem annak képét, és nem vették fel annak bélyegét homlokukra és kezeikre, és éltek és uralkodtak a Krisztussal 1000 esztendeig. A többi halottak pedig meg nem elevedenének, míg nem betelik az 1000 esztendő. Ez az első feltámadás. Boldog és szent, akinek része van az első feltámadásban, ezeken nincs hatalma a második halálnak, hanem lesznek az Istennek és a Krisztusnak papjai, és uralkodnak ő vele 1000 esztendeig. Okay, so as we covered last time, the Christians, we get our during the first resurrection is when we get our rewards and our judgment. Tudjuk azt, hogy minket keresztényeket egy más kategóriába sorolhatjuk. Mi leszünk azok, akik Krisztus visszatérésekor már elragadtatunk, és megkapjuk akkor a mi mennyei ajándékainkat. Right? We go to the marriage supper and we get our rewards. Amikor elmegyünk a bárány mennyegzőjére, és ott megkapjuk az ajándékainkat az Úrtól. This is also called the judgment seat of Christ. Amit úgy is hívhatunk, hogy a Krisztusnak az ítélőszéke. Right? And only God's people, the Christians, ez and csak those a in the Old keresztényekre, Testament, Isten embereire, akik meg voltak váltva, őrájuk vonatkozik, és azokra az emberekre, akik már az Ótestamentum idején is hitből meg voltak váltva. They're part of this first resurrection. Mindenki, aki hitáltal volt megváltva, ők részesei az első feltámadásnak. And Revelations 20 verse 5 says, but the rest of the dead lived not again until the 1,000 years were finished in verse 5. De jól tudjuk azt innen Jelenések 20. fejezetéből, az 5. versből, hogy a többi halottak pedig meg nem nem elevenedtek meg, az új fordítás szerint, míg nem eltelik az 1000 esztendő. Okay, so who appears at the great white throne judgment? Now here's another judgment. Fölmerül a kérdés, hogy who goes to this judgment? Itt van egy új ítélet, ez a bizonyos fehér királyi trón ítélete. Na most ki fog akkor itt megjelenni? Who come? Do we come to this judgment? Mi a keresztények meg fogunk ott jelenni? Are we getting judged here? Minket ott megítélnek? No, we're not. Minket nem. We were part of the first resurrection. Mi nekünk részünk volt az első feltámadásban. This is the second resurrection. Ez tulajdonképpen a második feltámadás. And this judgment is for all the people, és ez mindazokra vonatkozik, who lived on the earth, akik a földön éltek, that did not get saved or they did not receive Jesus as their savior. Akik nem lettek megváltva a Krisztus vére által, akik nem fogadták el Krisztust megváltójukul. So this judgment is for all those people. Ennél az ítélettételnél minden ilyen ember all the rest of the dead that didn't make it to the first resurrection. Mindenki, aki valaha élt és meghalt, és nem volt része az első feltámadásban, együtt a Krisztus megváltottjaival, ők megjelennek ennél a második feltámadásban. Okay, let's look at Revelations 20:11. Nézzük meg, mit mond Jelenések 20:11. És láték egy nagy fehér királyi széket, és a rajta ülőt, akinek tekintete elől eltűnik a föld és az ég, és a helyük nem találtaték. Right, so here John sees a great throne, and he that sat on it, of course, is the Lord, God. János lát egy nagy trónust, egy nagy fehér trónust, és természetesen ül azon valaki, aki nem más, mint Isten. Okay, next verse.
Következő a 12. vers. És látám a halottakat, nagyokat és kicsinyeket állani az Isten előtt, és könyvek nyittatának meg, majd egy más könyv nyitaték meg, az életnek könyve, és megítéltetének a halottak azokból, amik a könyvekbe voltak írva, az ő cselekedeteik szerint. Right? So here all these unsaved people are appearing before God during the great white throne judgment. Itt van az a rengeteg ember, aki nem jutott megváltásra, vagy nem nyert megváltást Krisztus vére által. Itt áll ez a hatalmas tömeg Isten előtt. And it says the book of life was opened. És megnyitaték egy más könyv is, amit az élet könyvének hív. And the dead would get judged according to their works. És a halottak, akik itt ennél a feltámadásnál támadnak fel, őket az ő cselekedeteik szerint ítélik meg. Okay, next verse. 13. vers. És a tenger kiad el a halottakat, akik ő benne voltak, és a halál és a pokol is kiad el a halottakat, akik őnálok voltak, és megítéltetnek mindnyájan az ő cselekedeteik szerint. Okay, so here it says that the sea gave up the dead which were in it, and death and hell delivered up the dead which were in them. A tenger kiadta a halottakat, és utána még a halál és a pokol is, akik benne voltak. So this is important. Sometimes with Bible prophecy, you have to go to the original Hebrew word, or you have to go to the original Greek word to get the full meaning of what's being része a said. Bibliának, és hogy a bibliai proféciákat jól meg lehessen érteni, gyakran vissza kell mennünk az eredeti szöveghez, az eredeti nyelvhez, hogy milyen szót használt az eredeti szöveg. Now it says that hell delivered up the dead which were in them. Azt mondja, hogy kiad el a pokol a halottakat, akik őnála voltak. Now in the Old Testament, the word for fiery hell is the word Gehenna. Na most az Óld Testamentumban, amit a tüzes pokolnak hívnánk, arra azt a szót használták, hogy Gehenna. In other words, that's the lake of fire. Ez a tűznek a tava. Also, the word Sheol, it's called Sheol. De van egy másik szó is, amit használtak, és szintén pokolnak fordítjuk mi magyarul, az a Szeol. For hell is the unseen state or the spiritual world. Ez a Szeol, ez egy egész más helyet jelöl, ez szintén az alvilágban van, de ez amit úgy hívunk, hogy a láthatatlan hely. In the Greek, hell is the original word in the Greek is called Hades. Görögül például, amit mi pokolnak hívunk, azt úgy hívták, hogy Hádész. And again, this is referring to the unseen state or the spiritual world. A Hádész, ez megint csak egy olyan helyre utal, amit úgy fordíthatnánk magyarul, hogy ez a láthatatlan hely, ahol a lelkek várakoznak. So a lot of people think when somebody dies, somebody passes away. Sokan arra gondolnak, hogy amikor valaki meghal, that their body and their soul or spirit is in the grave. Akkor az ő testével együtt a lelke a koporsóba kerül a föld alá. Now their body is, a testük valóban oda kerül, but their soul is not attached to the body anymore. It's gone to another place. Hogy a halálunk után a testünkből kiszabadul a lelkünk, az nincsen hozzá kötve, és elmegy erre a helyre, ahol várakozik. And this is also been verified. You've probably read many stories now with the medical technology they have. Biztos sokan olvastatok ti is olyan történeteket. You hear testimonies of people that have died in an accident. Ahol olyan emberek nyilatkoztak, akik meghaltak egy baleset során, egy műtét során. They had gone through the tunnel. És sokan arról nyilatkoztak, hogy a alagúton haladtak végig. They arrived in heaven. They saw the light. They arrived in heaven. They saw relatives, látták a fényt. Arról számoltak be, hogy megérkeztek a mennyországba, találkoztak a szeretteikkel, a családtagjaikkal, akik már meghaltak régebben. So, like the verse says, Paul said, to be absent in the body is to be present with the Lord. Tehát, hogy Pál is mondta, hogy ebből a testből kiszabadulni az olyan, mint az Úr előtt lenni. So, as Christians, when you pass on, you're not just stuck in your grave waiting for Jesus to come back. Tehát nyilván az, aki Krisztusban hal meg, az nem szorul be egy sírba, arra várva, hogy majd visszajön érte Krisztus. Your soul is going through the tunnel, hanem a mi lelkünk, a kereszténynek, a megváltott keresztény lelke átmegy ezen a folyosón, az alagúton, hogy eljusson a mennyországba, ugye? Well, likewise, ugyanígy, the people who akik are not saved, nincsenek megváltva, their body is in the grave, azoknak a teste és a sírban végzi, csak hogy a lelkük is somewhere in the spiritual world. Az szintén egy lelki helyen várakozik. Now, according to this scripture, some
dead people, their souls are confined to the ocean, they're confined to the sea. Ebből a versből kiderül, hogy vannak olyan halottak, akiknek a lelke eddig a második feltámadásig a tengerhez vagy az óceánokhoz van kötve. And some people are in the unseen state. They're somewhere Mások in hell. pedig ebben az úgynevezett láthatatlan lelki állapotban vannak. But hell is not just a lake of fire. Ez a bizonyos Szeol. Tehát nem mindenki van a tűzzel égő pokolban, amit egyszerűen összefoglalva mindig csak pokolnak fordít a magyar Biblia. And we'll get into a few scriptures to highlight this point. Előveszünk majd további szentírásokat, amiből jobban meg fogjuk érteni ezeket a különböző helyeket, hogy hogy néz ki a pokol. How Christians, when we pass on, there's different degrees of reward. És ugyanúgy, ahogy mi keresztények, amikor meghalunk, beszéltünk arról, hogy a cselekedeteink szerint a megváltásunk az természetesen garantált, de az ajándékaink azok különbözőek lesznek. Some Christians will shine brighter than others because of what they did for the Lord on the earth. Beszéltünk arról, emlékeztek még az első alkalommal, hogy attól függően, hogy ki mennyit tett az Úrért itt a földi életében, annak megfelelően el fog térni a dicsőségünk és az ajándékunk is a túlvilágon, mint ahogy beszéltünk arról, a Biblia és a csillagokhoz hasonlít bennünket, ahogy a csillagoknak is eltér a fényessége, úgy a mi dicsőségünk is a feltámadás után, attól függően, hogy mit tettünk az Úrért. Just like in hell, you have the lake of fire where we saw the Antichrist. Ugyanígy tagozódik a pokol is, mert látjuk, hogy például a kénkővel égő tüzes tóba vetteték majd az Antikrisztus. The devil cast in. Oda kerül aztán a sátán is. But hell there's also places of confinement. De vannak olyan helyek is, amit csak egyszerűen pokolnak fordít a magyar Biblia, amik egyszerűen csak a lekötözöttség helyei, de nem azonosak ezek a kénkővel égő tüzes tóval. And it's sort of like it's almost like people going to sort of like a prison in hell, so to speak. Leginkább egy lelki börtönhöz lehetne hasonlítani ezeket a helyeket. So we'll give some verses to back that Fogok point nektek up. mutatni majd olyan igehelyeket a Bibliából, ahol látni fogjátok, hogy ez hogy néz ki. Next verse 13. Következő a 13. vers. És a tenger kiadá a halottakat, akik ő benne voltak, és a halál és a pokol is kiadá a halottakat, akik őnálok voltak, és megítéltetnek mindnyájan az ő cselekedeteik szerint. Right? And verse 14. 14. vers pedig, a pokol pedig, és a halál vettetének a tűznek tavába, ez a második halál, a tűznek tava. Okay, so in verse 14 it says, death and hell were cast into the lake of fire. Tehát a 14. vers azt mondja, hogy a pokol és a halál pedig a tüzes tóba vettetének, ez a második halál. This is the second death. A második halál. Now, it's not saying here that all the people that were in hell are all being cast into the lake of fire here. It just says death and hell, Hades, the Sheol, the spiritual hell, the state of that is being cast into hell because it's no longer going to be. Tehát láthatjátok ebből a versből kiderül az, hogy nem mindenki, amit magyarul egyszerűen csak pogolnak fordít a Biblia, de az lehet, hogy az a Gehenna, lehet, hogy az a Sheol, lehet, hogy a tengerből jönnek, több különböző helyről jönnek. Nem azt mondja, hogy a második feltámadás után ezek mind a kénkővel égő tüzes pokolba vettetnek, csak maga a halál és a pokol vettetik, tehát a hely vettetik, ahol idáig ők voltak, de az ő lelkük még nem automatikusan oda megy. In other words, the former states of confinement or imprisonment magyarán az ő lelki tartózkodásuk helye, vagy mondjuk úgy a lelki börtönük, ahol idáig várakoztak, azok vettetnek egyelőre csak a kénkővel égő tüzes tóba. Because it says in the next verse 15, mert a 15. vers a következő azt mondja, és ha valaki nem találtatott beírva az életkönyvében, a tűznek tavába vettetik. Right? Only the people who were not found. Tehát ezek közül a második föltámadáskor megjelent emberek közül csak azok kerülnek a kénkővel égő tüzes tóba, was cast into the lake of fire. Akiknek nem volt a neve beíratva az életkönyvébe. Now I'll give you two verses about how it explains that in hell there are places of confinement or punishment. Let's look at Jude 1:6. A Bibliában több helyen is lehet olvasni, és most két helyet fogok nektek mutatni, ahol lehet olvasni erről a bizonyos lelki börtönről. Hogyha elolvasjuk Júdás könyvéből a 6. verset, az arról ír, hogy és az angyalokat is, akik nem tartották meg fejedelemségüket, hanem elhagyták az ő lakóhelyüket, a nagy nap ítéletére örök bilics
bilincsekben és sötétségben tartotta. And 2 Peter 2:4. És 2. Péter 2:4, mert nem kedvezett Isten a bűnbe esett angyaloknak, hanem mélységbe taszítván a sötétség láncaira adta őket, hogy fenntartassanak az ítéletre. Now here's an example. Now these angels, it is known that these angels were the fallen angels Ezek azok a bizonyos bukott angyalok, who came down before Noah's flood, before the flood. Noé idejében a nagy özönvíz előtt jöttek le a földre. And these fallen angels had cohabitated, they married the daughters of men. Ezekről a bukott angyalokról a Genezis 6-ban lehet olvasni, ezeknek az volt a bűnük, hogy elhagyták az ő isteni lakóhelyüket, ahogy olvashattuk ebben a versben, és megkívánták az emberek lányait, ami Isten parancsa ellen volt, és ezekkel együtt álltak, és gyerekeket nemzettek nekik. And they had children and bore what in the English Bible says giants. És az eredeti Biblia szerint ezekből a félig isteni, félig emberi kapcsolatokból a bűnben született óriások születtek. Or in the original Greek, for example, original Hebrew, they're called Nephilim. Vagy az eredeti szövegben Nefelinnek hívja ezeket. Genezis 6-ban lehet erről olvasni. But the point is, you see, when the flood came, these particular fallen angels who left their habitation. Ezért is kellett, hogy elpusztítsa a földet özönvízzel az Isten, mert teljesen megrontották az akkori emberi tiszta vérvonalat ezek a bukott angyalok. De látjátok, hogy ezeknek mi lett a sorsa. They weren't thrown into the lake of fire, they were locked up. Nem a kénkővel égő tüzes tóba vettettek, but not the fiery hell. Ezek a bukott angyalok, hanem egy sötétségben láncra verve lekötötte őket az Isten, hogy fenntartassanak az ítéletre. And the judgment of that great day is talking about the great white throne judgments. És az az ítélet, az a második feltámadáskor fogja elérni ezeket a bukott angyalokat, amit úgy hívunk, hogy a nagy fehér királyi székítélet. So obviously these fallen angels, when the great white throne judgment comes and hell is thrown into the lake of fire, these angels will be ezek a bukott angyalok, és mások is, akik itt vannak lekötözve ezekben a tömlöcökben, ezek a második feltámadáskor, amikor a pokol a kénkővel égő tüzes tóba vettetik, tehát az ő idáigi börtönhelyük megszűnt, ők is oda fognak vettetni. So here's the scene. You have all these souls coming out of the ocean. Tehát úgy kell elképzelni ezt a jelenetet, hogy a tengerből, az óceánból jönnek ki a halottak, kiad el a halottak lelkeit az óceán. You have all these people coming to whatever confinement they were in some sort of jönnek a halálból, pokolból, mindenféle lelki börtönökből a meg nem váltott emberek, akik idáig le voltak kötve, amit csak gyűjtőfogalomként mindig pokolnak fordít a magyar Biblia. And so, we're talking a lot of people here. Itt nem kevés emberről van szó. I think right now they say azt szokták mondani, hogy probably there's been about 75 billion. Wait, what are we now? The population is 6 billion, 7 billion now. Tehát most 7 milliárdan vagyunk a bolygón. Now there's been about 74 billion people that have ever lived on the earth. Ádám teremtésétől kezdve körülbelül 74 milliárdra becsülik a valaha élt lelkek, emberek számát. And if you take the percentage of the people that have been saved, és hogyha megpróbáljuk valahogy kiszámolni százalékos arányban azoknak a számát, akik megváltottak, who have received Jesus, akik you're talking maybe Krisztust, what? I read one time 3-4% maybe. Mennyiről beszéltünk? Egyszer olvastam egy cikket, azt mondta, hogy 3-4% lehet a populációnak, aki meg van váltva Krisztus vére által. 74 billion people. Tehát számolt ki 74 milliárdból. Now that's speculation. I don't know if we know the total percentage, but compared to the majority, minden esetre összehasonlítva úgy tűnik, hogy sokkal nagyobb a meg nem váltottan meghaltak, a bűnben meghaltak száma szemben a megváltottakkal. It says that some people that appear at this great white throne judgment, their names will not be written in the book of life, and they'll be cast into the lake of fire, which is the Gehenna. Nyilvánvalóan látszik az, hogy ennél a második ítéletnél lesznek olyanok, akikről azt írja a 15-ös vers, hogy nem találtatott a nevük beírva az élet könyvébe, és ezek a tűznek továbbba vettetének, aminek az eredeti neve a Gehenna. But obviously, there's people in that are going to lake of fire, but obviously there's people who are written in the book of life who are going to go on to ebből könnyen ki lehet következtetni azt, hogy akkor viszont lesznek olyanok, akiknek viszont beírva találtatott a neve az életkönyvébe, és ők nem kerülnek az égő tűzzel, a tüzes tóba. Right? Now,
Now, we'll get into this in a bit, but just to give you a picture here, is that I mentioned last time, and we'll cover it in a bit when we get to Revelations 21, and at the battle of Gog and Magog, God burns the whole surface of the earth, right? This planet is going to get burned. Volt arról szó, hogy a Góg és Magog csatája után az 1000 éves birodalom elteltével, amikor megsebesülnek a lázadók, akkor Isten felégeti a földnek a felszínét, valamint a légkörét, és egy teljesen újat fog alkotni, amit úgy hívunk, az ég és az új föld. And the atmospheric heavens will also be burned up. Megég a légkör is, ami most körülveszi a földet. And as we'll read in Revelations 21 verse 1, not now, but the Lord recreates earth into a beautiful paradise, better than the Garden of Eden. Láthatjuk egyébként Jelenések 21:1-ből, hogy láték új eget és új földet, mert az első ég és az első föld elmúlt, és a tenger többé nem vala. Egy olyan új teremtés, egy olyan új teremtett földön fogunk élni, ami még az Éden kertjénél is jobb lesz. And the heavenly city, which we'll cover a bit ekkor száll le a mennyei város, később beszélünk erről részletesebben, és a Biblia szerint ez a mennyei város leszáll, és landolni fog a föld felszínén. Now our habitation, where we'll be living, a mi we'll be living in the heavenly city. Az ebben a mennyei városban lesz. Now, these people who are appearing at the great white throne judgment, azok az emberek, akik megjelennek a második feltámadáskor, a nagy fehér királyi szék ítéletekor, it says that every man shall be judged according to their works. Ezekről azt mondja a Biblia, hogy ezek mind a cselekedeteik szerint lesznek megítélve. So many Bible scholars believe there's going to be people written in the book of life who will be allowed to live outside of the heavenly city on the brand Sok new Biblia kutató úgy gondolja, hogy azok közül, akik ennél a második ítéletnél benne lesznek az élet könyvében, ezeknek lehetőségük lesz arra, hogy ezen az új teremtett földön éljenek a mennyei városon kívül. Because the great white throne judgments answers the age-old question. Ugyanis a fehér királyi trón ítélete megválaszolja azt az ősi kérdést, what about the person hogy mi van azokkal, akik was a good, I mean, okay, we're all sinners, but what about the person who was good, ugye, mindannyian didn't steal, bűnösök vagyunk. Didn't kill anybody. De mi van azokkal az emberekkel, akik nem öltek, nem loptak? He was a good husband, a good father. Egy jó férj volt, egy jó apa volt. But for some reason he never understood salvation. Valahogy soha nem értette meg a megváltás üzenetét. Maybe he didn't know about Jesus, or he didn't understand the salvation message. Nem jutott el hozzá a megváltási üzenete, vagy eljutott hozzá, de valami olyan nyakatekert módon, hogy nem értette meg. And so he dies now. És úgy hal meg. I've met many people say, well, how can a guy like that or a girl like that be cast into the lake of fire? És nagyon sokan kették föl nekem a kérdést kereszténynek, nem hívők, hogy de hogy lehet az Isten olyan, hogy a kénkővel égő tüzes tóba veti az ilyen embereket is. But at the great white throne judgment, people are judged according to their works. Ezeknek az embereknek mind lesz egy esélye, mert a cselekedeteik szerint fogja őket megítélni az Úr. És az ilyen embereknek lesz egy esélye in God's love and mercy, Isten kegyelmében és szeretetében live outside of the heavenly city on the new earth. Újjáteremtett földön, nem a mennyei városban, mert oda csak a Krisztus vére által megváltott keresztény hívők fognak kerülni, de ezek, akik jót tettek életükben, és nem voltak ilyen bűnösök, és a nevük benne van az életkönyvében, ezek élhetnek a mennyei városon kívül az újjáteremtett ég alatt az új földön. All these people who are coming to the great white throne judgment, you think God just, okay guys, you're in the lake of fire, all of you. Van egy olyan elképzelés, take off to the lake of fire. Miután ezek a meg nem váltott emberek mind vagy a Szeolban, vagy a Gehenában, vagy az óceánban, vagy valahol várakoznak, sokan azt gondolják, hogy ne, ezek akkor automatikusan a második feltámadáskor egyenesen átirányítatnak a kénkővel égő tüzes tóba, és senkinek még esélye se lesz. Why have a judgment if you're just going to toss everybody into hell? De akkor miért hívnák ezt a nagy fehér trón ítéletének, ugye? Hogyha ítélet van, és mindenkiről már kimondott előre az ítélet, akkor az egésznek nincs is értelme. So obviously God in his great love, hogy Isten az ő nagy szeretetében, a nagy kegyelmében, great kindness, az ő kedvességében, and love for his creation, és az ő there will be people teremtése iránti szeretetében, who will be, fog olyanokat találni, written in the book of life, akiknek, ahogy olvashattuk, a neve be lesz írva az életkönyvbe. Who will be allowed to live outside
akik of the élhetnek city on the a mennyei earth. város kapuin kívül az új földön. And the difference is they won't be able to go into the heavenly A city. különbség ezek között, és azok között, akik Krisztus vére által nyerték a megváltást hitáltal, hogy ők nem mehetnek be a mennyei város kapuin be. They Majd won't látni have fogjátok erről írni. access to get into that beautiful Ők heavenly city that mehetnek we'll read be. about in a second. A mennyei városba, de hamarosan erről fogunk olvasni részletesebben. Okay, so that's what the great white Tehát a judgment nagy is fehér for. király trón ítélete az erről szól. I mean, if Ez you look- azoknak az embereknek tartatott. What about a teen girl who's like 14 years old in Somalia? Mi van azzal a 14 éves kislánnyal, aki Szomáliában élt, She dies of famine, aki never hears about meghalt az Jesus, éhezésben, úgyhogy soha nem hallott Krisztusról, and és so is the judgment? Will that Akkor, amikor- 14-year-old teen girl? eljön a Throw fehér her into the királyi lake trón of fire? ítélete, gondolod a második föltámadáskor, amikor megjelenik az Úr előtt, akkor ez a kislány megy a kénkővel égő pokol tavába? No, that would, in God's great love that He has for mankind. Ez nem Istenre vallana. Istennek wouldn't a do nagy that. szeretete és a kegyelme nem ilyen. Right, but there are, De sad to say, there are sajnos different lesznek Christian olyanok, churches who teach igen, that. illetve vannak olyan gyülekezetek is, akik azt tanítják, hogy mindenki oda kerül automatikusan. If you don't come to my church, Ha te nem jársz az And én get gyülekezetembe, ha nem itt térsz then meg nálam, it's the lake of fire. There's akkor no kérlek, a kénkővel in between. égő tüzes tó. But the great Ez az white, egyetlen but the alternatíva. great white throne judgment Csak hogy answers a nagy fehér that király question. trón pontosan erre a kérdésre adja meg a választ, hogy mi van ezekkel az emberekkel. Right? So that's A what történelem it's for. során It's not for us. így jártak. There will Ez be nem ránk people vonatkozik, ez written- fontos, hogy megjegyezzük, a nagy trón az nem a keresztényekre vonatkozik, nem minket fognak ott In the ítélni. book of life, but they're not in the same level as we are. Ezek az emberek, akik ott megváltást nyernek, tulajdonképpen, mert a nevük benne van az élet We're könyvében, ők is örök életet kapnak, de nem olyat, mint a miénk. We're like the first class citizens living in the beautiful Mondhatnánk heavenly azt, hogy city. mi olyanok leszünk, mint az első osztályú állampolgárai a mennyországnak. And in a way, És for lack of bizonyos a better értelemben word, they're like second class nem tudok most jobb szót rá, mint hogy lesznek másodosztályú living állampolgárok outside is, of the heavenly city. akik mindazonáltal az új földön élhetnek, csak nem ebben a mennyei városban, ahova elment Krisztus helyet készíteni But nekik. it's going to be beautiful. Rolling hills, Gyönyörű green lesz az is grass, egyébként. still Csodálatos houses, dombok, lakes. csodálatos mezők, zöld fű, nyilván, ugye, It'll tavak. be even better than Adam and Eve in the Jobb Garden of lesz, Eden. mint az, amiben Ádám és Éva élt az Éden kertjében. Right? And again, a big part now for us, we not only live in the heavenly city, És mi, keresztények, nem csak, hogy a mennyei városba fogunk tudni bejárni, és ott élünk, but we can hanem also go through out of the gates. We can go to the new earth. kibejárhatunk a kapukon át, az új And földre I ellátogathatunk. think we'll be very busy feeding the people and teaching them about Jesus. És valószínű, the hogy még people on the new earth. ott is fogunk az Úrért dolgozni, az új földön élő embereket, az akkor föltámadt embereket Krisztusra fogjuk tanítani. Okay, so that's the Great White Throne Judgment. Now I have another topic, Most van itt egy másik téma is. and this is a very controversial topic. Ez egy ellentmondásos téma. And I'm not here to try to, És ma try to make that you have to believe this doctrine. nem is akarok senkit rábeszélni erre a doktrinára, hanem inkább it's like when we get to heaven, when we get to the other side, we're going to understand én azt hiszem, things hogy a ez lot better. megint egy olyan kérdés, amit akkor fogunk megérteni, amikor átértünk a másik oldalra, megismertük Krisztus, és őtől ezt And megtudhatjuk majd. in the Christian Úgyhogy Christian world or Christian people around the world, Feltételezések vannak csak there's two most doctrines about keresztények között. About Két hell. doktrina létezik a kénkővel égő tüzes Okay. tóval kapcsolatban. And I will cover briefly both És sides of the coin. mind a két oldalát elmondom, a két doktrinát, And és it's up to you what rátok you bízom feel is azt, the best, hogy or what you döntsétek el, believe. hogy melyik az, amire titeket a hitetek indít. But this is what the Christian Mi az, amit world, ti inkább they have elhisztek? two ways of looking at Minden esetre the future két in heaven. táborra oszlik a keresztények csapata annak a megítélésében, hogy mi lesz ebbe a kénköves tűzzel égő tónak tovább kerülő It is lelkek. controversial. Ez egy ellentmondásos téma. And so I'm De- just presenting both sides of the coin. I'm not trying to Elmondom get mind you a to believe kettő one or the teóriának az other. érvelését, nem mondom, hogy az egyik igaz vagy a másik, döntsétek el ti magatok. Now, the Great White Throne Judgment and just what I shared with you, that is a big deal for some Christian churches. I mean, that's like, A nagy fehér királytól You know, ítélete az egy
nagyon komoly kérdés sok gyülekezetben. That's really going against the grain. Sokszor ez egy olyan kellemetlen téma, amit nem szeretnek Now előadni. the question comes up from many people. I get asked from many people. De nagyon sokan tették föl nekem is a kérdést, Now is the people who go into the lake of fire, hogy azok, akik a kénköves tűzzel égő tóba vettetnek, are they there for eternity? ezek örökre oda kerülnek-e? And a verse that's used commonly for this is Revelations chapter 14, verses 9 through Akik 11. amellett érvelnek, hogy igen, azok általában a Jelenések 14. fejezetéből a 9. és a 11. verset szokták ehhez idézni, amelyik úgy szól, hogy és a harmadik angyal is követi azokat mondván nagy szóval, ha valaki imádja a fenevadat és annak képét, és bélyegét felveszi, vagy homlokára, vagy a kezére, az is iszik az Isten haragjának borából, amelyet elegyíthetetlenül töltetett az ő haragjának poharába, és kínosztatik tűzzel és kénkővel a szent angyalok előtt, és a bárány előtt, és az ő kínlódásuk füstje fölmegy örökkön örökké, és nem lesz nyugalmuk éjjel, se nappal, akik imádják a fenevadat és annak képét, és ha valaki az ő nevének bélyegét felveszi. Now in the English Bible, Most az angol it Bibliában, makes it sound like somebody who received the mark of the mint ahogy a beast and magyarban is, 666, úgy tűnik, hogy az, aki fölveszi magára a fenevad bélyegét, or anybody, who's thrown into the lake of fire, bárki, aki bevetetik a kénkövel égő tüzes is it tóba, for eternity? az örökkön örökké ott fog szenvedni, mert Now azt írja itt ez a vers. Örökkön örökké. In the English, the word ever is used. Ever and ever in English is like there's no end. It's A mi forever. Bibliánkban az örökkön örökké szót használta a fordító. A magyar nyelvben az örök az olyasmit jelent, aminek soha nincs vége. Now the word in the Hebrew forever is the word, it's called eon. A-E-O-N. Az az érdekes, hogy az eredeti Biblia szövegben viszont az ion szót használják. Now in the Greek, eon means an age. Na most az ion viszont kort jelent. Egészen pontosan It fordításban. doesn't mean Egy korszakot forever or eternity in the original Greek Tehát Bible. érdekes, hogy az eredeti görög szövegben nem azt mondja, hogy örökkön örökké, hanem ha lefordítjuk szó szerint azt mondja, hogy korokon át. So many Bible scholars believe when they say forever and ever, it means just for an age and an age. Ezért sokan, akik a bibliakutatók közül az eredeti szövegre támaszkodnak, azt mondják, hogy ez valójában nem örökkön örökét jelent, hanem korokról korokra, több koron át, egy hosszú időt jelent, de csak egy korszakot. Or the terminology could be age lasting. Tehát egy korszakig tartó, talán így lehetne Now, fordítani. mind you, and even when Jesus, the disciples ask him, what should be the sign of thy coming and the end of the world, in English it says that. Amikor egyébként megkérdezik Jézus a tanítványai Máté 24:1-ben, hogy mi lesz a te visszajövetelednek a jele és az idők vége, It's not the end of the world per se as we look at it, it's the end of the age. ott is nem azt mondja, hogy a világnak, mint bolygónak a megsemmisüléséről beszél Jézus, hanem amikor azt, hogy a világ végéről beszél, akkor csak annak a kornak a végéről beszél. We're going from this age to the millennial age. So the Amikor end of Krisztus this használja age a szót, is ő what is it's arra talking utal, about. It's hogy not talking about the end of the ebből a world. földi korból, az emberi uralkodás korából átlépünk a Krisztus uralkodásának a korszakába. Tehát ott ugyanígy egy korszakról beszél. Now, this particular doctrine Na most ez a bizonyos doktrina is called, by Bible scholars, is called the universal reconciliation. bibliakutatók úgy hívják, hogy az egyetemes újjáteremtés, vagy az egyetemes megbékélés doktrinája. And the point here is that És ők eventually arra hivatkoznak, hogy God egyszer, would valamikor reconcile with everybody in the world Isten eventually. minden teremtett dolgot, lelket megbékéltet magával. That's what universal reconciliation means. Van, aki ezt jelenti, az egyetemes megbékélés doktrinája, van, aki ezt hiszi. Now here's a quote from Peter Akik ezt in hiszik- Acts 3:21 about this subject. Gyakran szokták idézni apostolok cselekedeteiből Péternek a szavait, aki azt mondta, Shall I read it? Yes. Akit az égnek, Krisztust, magába kell fogadnia, mind az időig, amíg újjá teremtetnek mindenek. Az eredetiben úgy írja, hogy helyre állítatnak mindenek, amikről szólott az Isten mindenű szent prófétájának szája által elejétől fogva. Újjá teremtetnek, azaz helyre állítatnak. So when it says the restitution of all things which God has spoken by the mouth of all his holy prophets. Eredeti szöveg azt mondja, hogy az égnek magába kell fogadnia Krisztust addig, amíg mindenek, amit Isten teremtett, helyre állítatnak. Since the world began.
a teremtéstől in fogva. English it says, the scripture says restitution. Ugye helyreállításról szól az But ige, that can also mean restoration or reconciliation. de ez a helyreállítás az egyesek szerint megbékélést is jelenthet. And Colossians 1:20, Ahogy a Kolossébeliek 1:20 írta, és hogy ő általa békéltessen meg mindent magával, békességet szerezvén az ő keresztjének vére által, ő általa mindent, ami csak van, akár a földön, akár a mennyekben. right? So it says that the Lord would reconcile all things unto himself. Tehát így mondja, hogy az Isten Krisztuson keresztül szeretne magához békéltetni mindent, ami csak teremtetett. Krisztus keresztjének a vére által. So that's the thing, that God's love for his creation is so great Tehát, hogy Istennek a szeretete a teremtése iránt olyan nagy, that after hogy eventually, and it'll egyesek take szerint quite a bit of time, elterhet annyi korszak, ami nagyon-nagyon sok idő but lehet, it's azt nem tudjuk, hogy possible, mennyi, according to this theory, de akik ebben az elméletben hisznek, úgy that gondolják, even people who hogy have még azok is, are in the lake of fire, akik ebben eventually a kénköves tüzes tóval égő they gyehennában could possibly repent, szenvednek, say they're sorry, and God would restore azoknak them. is eljöhet egyszer a helyreállítás ideje, amikor Isten azt jónak látja. Okay, let's look at 1 Timothy 4:10b. 1. Timoteus 4:10. Mivel, hogy reménységüket vettük az élő Istenben, aki minden embernek megtartója, kiváltképpen a hívőnek. So that's good. It says that Tehát azt we mondja, trust in the living God who is the Savior, az élő Isten, of all men. aki minden ember megtartója, especially to those that believe. kiváltképpen a hívőnek. Okay, in 1 Timothy 2:4, Az 1. Timoteus 2:4. Aki azt akarja, hogy minden ember üdvözüljön, és az igazság ismeretére jusson. okay, and Philippians 2:10 and Philippians 2:11. Philippians 2:10-11, hogy a Jézus nevére minden térd meghajoljon. This is the trial version of Breakaway Broadcast Processor. We hope you're enjoying the demo. You are experiencing the best sounding audio processor in the world, period. Is your station ready to break away? Only $199 at ClawsonEdwards.com. ClawsonEdwards.com. Tehát azt tudjuk, hogy Krisztus meghalt értünk a kereszten a bűneink miatt. Where did he go first? De hova ment először a halála után? Where did he go? Hova ment először Krisztus? Right. He went down to hell. Igen, lement a pokolba. He went to hell. Not the fire, not Gehenna, not the Nem a lake of Gehennába fire. ment, nem a kénkövel He égő tüzes went pokolba down to hell. ment. What did he do down there? Mit csinált ott lent? Anybody know? What did Jesus Emlékszik do? valaki? Mit csinált Jézus a pokolban? A keresztre feszítése után. Okay, let's look. Okay, Jesus said, Matthew 12:40. Máté 12:40. Mert amiképpen Jónás 3 éjjel és 3 nap volt a cethal gyomrában, azonképpen az embernek fia is 3 nap és 3 éjjel lesz a föld gyomrában. Okay, so Jesus was saying that he would be 3 days and 3 nights Krisztus in the heart előre of megmondta, the earth. hogy ő 3 napot és 3 éjjelt lesz a föld gyomrában. So that's where he went. He went Oda down ment, into a the halála heart után. of the earth. Bement a föld gyomrába. Okay, and 1 Peter 3. yeah, 3:18 1 and 19. Péter 3:18, mi történt ott? Mert Krisztus is szenvedett egyszer a bűnökért, mint igaz a nem igazakért, hogy minket Istenhez vezéreljen, megöletvén ugyan test szerint, de megelevenítetvén lélek szerint, amelyben elmenvén a tömlöcben lévő lelkeknek is prédikált. So what did he do? Tehát mit He csinált? went and preached Elment és to the prédikált spirits in prison. A tömlöcben, vagy a börtönben lévő lelkeknek, akik ott voltak lekötve. So now these are not the fallen angels we read about in 2 Peter 2:4 and Jude Ezek 1:6. nem azok a bizonyos bukott angyalok, akiről olvastunk Júdás 1:6-ban. He's talking to flesh and blood Azok is people külön like us helyen who vannak. did not olyan receive the emberekről Lord in their beszél. lifetime. Itt olyan emberek várakoznak, akik meghaltak testben, vérben, amilyenek mi is vagyunk ma, They were not saved, de nem voltak megváltva so he Krisztus went vére down által. and preached to these spirits Lement, in és prison. ezeknek a lelkeknek, akik ott a tömlöcben várakoztak lenn, ezeknek prédikálta az evangéliumot. And let's look at 1 Peter 4:6. Mit mond Péter, 1 Péter 4:6? Mert azért hirdetetett az evangélium a halottaknak is, hogy megítéltessenek emberek szerint testben, de éljenek Isten szerint lélekben.
So did you get that? So for this Értitek ezt? cause, it says, was the gospel Tehát az preached evangélium még a halottaknak is, also to them that are dead, még a halottaknak is hirdettetett az evangélium. that Azt mondja, első Péter they 4:6. might be judged according to men Hogy ők is in meg the lehessenek flesh, ítélve, mint emberek a test szerint. but live according to God in the Spirit. Éljenek Isten szerint a lélekben. So, what did Jesus go down and tell these spirits Mit in gondoltok? prison? Mit mondott ezeknek a lelkeknek Krisztus ott lent a tömlöcben? One Bible scholar from a church told me, he went down there just to tell them to go to the lake Egyszer of nekem valaki fire. azt mondta, hogy nyilván azért ment le oda, hogy megmondja nekik, hogy ti most aztán mind a pokolra kerültök. So I asked him, És megkérdeztem neki, hogy well, where does it say that in the igen, és Bible? ezt hol mondja a Biblia, meg tudnám nekem mutatni? And he was supposed to be a Bible scholar, És a fiszka, hogy Biblia tudósnak hívta magát. and everybody looked at him Mindenki to ránézett, get the answer. hogy na talán tudja a He választ. says, És azt mondja, I don't know. Nem tudom. And you know why he doesn't know? És tudod, miért nem tudja? Because it's not in the Bible. Mert a Biblia ilyenről nem beszél. Because it says here what happened. Ehelyett azt mondja a They Biblia, might be judged according to men in the flesh. So hogy a halottaknak is so hirdetett az Jesus went evangélium. down there in his great love for mankind. Krisztusnak akkora szeretete volt He az preached emberek felé, hogy a to these- halála után lement He a preached the tömlöcben lévő gospel, léleknek, the good lelkeknek news. is. Az evangéliumot hirdette, mi az evangélium magyar fordítása? Jó hír, To öröm. these spirits Lement in ezeknek a tömlöcben prison. lelkeknek a tömlöcben, And És- okay, what if they, hirdette nekik az here öröm. they've been in prison for a long time, Ezek már jó régóta for ott lettek a probably tömlöcben, age upon age, ezek is korokon át ott voltak, and és Jesus comes down and delivers the good news. You think some of them might say, Krisztus megjelent, hirdette Okay. az evangéliumot. I've been down here for a long time. Lehet, hogy Jesus, ott is I voltak take olyanok, akik you. azt mondták, hogy mi már elég régen itt vagyunk, nagyon jól esik most már az evangélium, mi megtérünk. Ugye? Right? Ugye? They were Nyilván probably voltak pretty ilyenek. desperate at this time, weren't they? El tudod képzelni, milyen kétségbe esettek lehettek azt a tömlöcben lévő lelkek, Yeah. miatt megjelent neki Krisztus. So that's an example. Now people say, well, maybe Jesus that just happened one time. Van, aki azt mondja, igen, de ez csak egyszer fordult elő. It doesn't say anymore, but Jesus in Több ilyen Hebrews 13:8 alkalomról it says nem Jesus beszél a Biblia, Christ ez is the igaz. same yesterday, De azt mondja a today, Biblia, hogy Krisztus and tegnap és ma forever. és mindörökké ugyanaz. So what we saw here, what they Tehát itt- call this example, Azt láttuk ebben Is- a példában, hogy salvation in the spirit world. megváltásra úgy tűnik, hogy még lehetőség van a lélekvilágban is. And that's what happened. So Jesus went down and Ez preached the történt. spirits in prison. Krisztus lement a tömlöcben lévő lelkekhez, a földgyomrába, a halálba, we és az hear all evangéliumot kinds of, hirdette nekik. you can hear all kinds of stories where, like a lot of times when people die too, even on the wrong other side. Some people, they go to these sort of prisons to, I guess, chill out and learn their lessons, know what they did wrong in this life. And then they come back, you mean? You're talking about those people, unsaved people that come back from the dead? No, well, they're just, they died and then they're in the Igen, tehát vannak olyanok, akik meghalnak, és elkerülnek egy ilyen, amit úgy hívunk, hogy tömlöc, ahol megtanulhatják a leckéket, ahol átgondolhatják az élet dolgait. So there are people that have passed on and they had life after death experience. They didn't go to heaven. They went to hell, and they've described. Az az érdekes, hogy nem what mindenki, happened to akinek them. halálközeli élménye van, vagy meghal a műtőasztalon és visszahozzák, számol be arról, hogy ő a fényt látta, és egy alagúton a mennyországba került. Van, aki pokolszerű élményekkel tér vissza, rettenetes olyan élményekről számol be, ahol számot kellett vetni a bűneivel, az életével, és azt tapasztalta meg egy picit, hogy milyen a pokol. Because they experienced hell and they came back and they woke up very quickly and Ezek az emberek got egytől egyig mind saved. Their megtérnek, life changed. óriási megrettenéssel, és mindannyian megváltásra jutnak. So anyway, but the thing is, what Jesus preaching to the spirits in prison shows you how much love De he has. ez az egész evangélium prédikálása God is tömlöcben lévő lelkeknek love. csak arra utal, hogy Isten a szeretet, hogy Right? mekkora szeretete volt Krisztusnak, hogy még ezt is megtette. So when you look at it, a lot of that's Miután why keresztre the feszítették. Lord has made us to get married, have children. You have children. It's part of your understanding the Lord's relationship to you Én azt hiszem, hogy and your children. Isten eleve arra Or adta your nekünk ezt a wife, or your tapasztalatot, husband. hogy házasságot kötünk, gyerekeket nemzünk, akiket aztán felnevelünk, hogy megtanítson bennünket arra a feltétlen szeretetre, amivel ő érez irántunk. Ugyanígy érzünk mi is a gyerekeink iránt. If your child grew up például who you really loved and maybe egy got on the gyereked. wrong track Ha and van egy gyereked, akit te szültél, te nevelted,
És aztán előfordul egy olyan periódus az életében, amikor letér arra az útra, amit szeretnéd, hogy járjon. Committed a crime and got himself in all kinds of trouble and is sitting in jail. Bajba keríti magát, börtönbe kerül. Would you still love that child? Would you still love that son? Would you still love that akkor is daughter? szeretnéd a fiadat, ha ez történne vele? Would you still want it to be delivered out of that prison? Szeretnéd, hogyha a fiad egy nap kikerülne abból a börtönből? Yeah. És esélye lenne még? Right? If you really have the Lord and you love the Lord, you'd want your child, your daughter, your son to be delivered of whatever happened that was bad. You would still have unconditional love for that child. Kijöhessen onnan, és legyen még egy esélye megtérni, és jó útra térhessen. And that's the way the Lord is with His creation. Azt mondja, az Isten ezen keresztül szeretné megértetni velünk szülőkkel, hogy milyen az ő feltétel nélküli szeretete irántunk. Right? So that's what we learn by our relationships with our children and ezt tanulhatjuk a gyerekeinkkel fűződő kapcsolaton keresztül, és másokon keresztül, akiket szeretünk. Now another verses to highlight the universal reconciliation. Again, it's a theory. Megint csak mondom, ez egy elmélet. Let's look at Revelations 21:8. Ez a megbékélés elmélete. Van egy másik, ami Jelenések 21. fejezetének a 8. verse. A gyáváknak pedig és a hitetleneknek, az utálatosoknak, a gyilkosoknak és a paráznáknak, a bűbájosoknak, a bálványimádóknak és minden hazugoknak, azoknak része a tűzzel és kénkővel égő tóban lesz, ami a második halál. So it talks about these kind of people. Ja, tehát itt ad egy felsorolás, hogy milyen emberek kerülnek oda. In the lake of fire, according to Revelations 21:8, 21:8 szerint ez a sok bálványimádó, bűvályos egyebek, ezek ott vannak a kénkővel égő tüzes tóban. So let's read Revelations 22:14. De tovább olvasjuk, Jelenések következő fejezetében a 22. fejezet 14-es verse, hogy boldogok, akik megtartják az ő parancsolatait, hogy joguk legyen az életfájához, és bemehessenek a kapukon a városba, a mennyei városba. So here's a picture of us, Christians in the heavenly city. Akik megváltott keresztények vagyunk, kibejárunk a mennyei városba. Verse 22:15. Jogunk van az élet fájához, de hogyan folytatódik a következő vers? Hogy de kint, a városon kívül maradnak az ebek és a bűbájosok, a paráznák, a gyilkosok, a bálványimádók, és mindakik szeretik és szólja a hazugságot. So here is another description of the same kind of people. Érdekes, hogy akikről az előbb olvastunk, ugyanez a felsorolás, hogy ott vannak a kénkővel tüzes égő tóban. 21. vers, 21. fejezetben, de a 22. fejezetben ugyanez a kompánia már ott van a mennyei városnak a kapuin kívül. Here again we see these same class of people. Ugyanaz a társaság, akiről a 21. fejezet beszél, még a tüzes tóban égnek, és itt pedig a 22-ben már azt mondják, hogy ők ott vannak kint a város kapuján kívül, de nem mehetnek be. De már az új földön vannak. Van, aki erre alapozza azt, hogy lehetséges, hogy van egy olyan pont, amikor lesz egy ilyen univerzális megbékélés, mert hogy kerülhetnek oda a kapukon kívül ugyanazok, akik az előbb még a tóban voltak. Now, having said that, these people can be in the lake of fire for quite a long time. We could be talking age upon age. Még akik ezt a doktrinát hiszik, azok se gondolják azt, hogy ez csak így történik. Amikor azt írja, hogy korokon át, korokról korokra, ezek lehetnek több ezer éves szenvedések, amiken keresztül ezek az emberek megbánják a dolgokat, megtisztulnak. Ki tudja. And the other doctrine is called doctrine. That was the universal reconciliation. Ez az univerzális megbékélés doktrinája. Van, aki ezt gondolja ezekből a versekből. And many Bible scholars believe that. And again, if you don't believe it, nézzétek, ha valaki ezt nem hiszi, semmi gond. I'm not here to convince you of nem it. azért jöttem, hogy erről meggyőzelek benneteket. Like I said, when we pass on to the next life, amikor átmegyünk we'll learn more about this. You don't have to worry about it. Krisztussal leszünk, akkor már nem lesz erről mit aggódni. 1,000 years away. Most még ez felől semmit nincs aggódnunk végképp, ott meg lesz 1000 évünk arra, hogy megtudjuk, hogy ez hogy is néz ki. De because a lot of people azért they don't receive Jesus or they don't understand God fontos, when they think, you know, people who are trying to do their best and vannak, akik éppen amiatt fordulnak el a kereszténységtől, mert they don't really deserve the lake of fire. Egyes gyülekezeteknél vagy egyházaknál olyan könyörtelenséget láttak, vagy olyan fajta evangéliumot hirdettek, amitől az egészről elment a kedvük, és nem tudják megérteni, hogy Isten hogy lehet olyan könyörtelen, irgalmatlan, mint hogy egyes keresztények leírnak. Önhitten. There's only one verse on the doctrine, they call it the doctrine of annihilation. Most van ez a másik doktrina, ami viszont a megsemmisítés, a teljes megsemmisítés doktrinája, van, aki ezt hiszi.
And Erre is van egy vers. this is in 2 Peter Szintén Péter 2:12. mondja, 2. Péter 2.12, ahol azt írja, hogy de ezek, mint oktalan természeti állatok, amelyek megfogatásra és elpusztításra valók, azokat, amiket nem ismernek káromolván, azoknak pusztulásával fognak el is pusztulni. So now there's some Christians that believe in this doctrine, Vannak keresztények, akik where ezt hiszik, like the devil, false prophet, hogy vannak annyira fallen angels, javítatatlan, tehát ezek a bukott angyalok, and the sátán, very antikrisztus, worst akik of people who really vannak a Satan worshippers, etc. legelvetemültebb, meg nem tért sátánimádók, sötét lélekben, they will be akik thrown into the lake of fire and eventually just pokol not tüzes talába exist, kerülnek, és be non-existent. egyszer csak már nem is fognak létezni. A teljes megsemmisülésről So szól ez a vers. that's the other doctrine. Van egy ilyen doktrina is. I don't know about you, but I like the universal Tudom, ti hogy vagytok reconciliation ezzel? Én mondjuk az doctrine a lot elsőt better. jobban szeretem. But anyway, De like I mindegy. say, it's we'll find out more as time goes on. But Ezt majd meg fogjuk tudni, ahogy haladunk az időben előre. okay, the last point, and És we'll az run through utolsó this pont, very quickly, is the new heaven, gyorsan átveszük, and ez the az new új earth ég and és the az új heavenly föld, city. és a mennyei város. Revelations 21:1-4. Jelenések 21:1-4, ezután láték új eget és új földet, mert az első ég és az első föld elmúlt vala, és tenger többé nem vala. És én János látám a Szent Várost, az új Jeruzsálemet, amely az Istentől szállott alá a mennyből, elkészítve, mint egy férje számára felékesített mennyasszony, és hallék nagy szózatot, amely azt mondja vala az égből, ímé az Isten sátora az emberekkel van, és velük lakozik, és azok az ő népei lesznek, és maga az Isten lesz velük, az ő Istenük. És az Isten eltöröl minden könnyet az ő szemeikről, és halál nem lesz többé, sem gyász, sem kiáltás, sem fájdalom nem lesz többé, mert az elsők elmúltak. Okay, so that's something really to look forward to. Ezt When I mindannyian was várva várjuk. 21 years old, Én amikor 21 I'm éves from Southern voltam, California, and I was a surfer since I was 13 Dél-Kaliforniában years old. nőttem fel, 13 éves koromtól kezdve And I szörföztem. used to surf at the ocean all Szenvedélyes year szörföző round. I just voltam. loved it. Egész évben lehetett Kaliforniában, a csendes óceánban szörfözni. I got saved, És and I read amikor the book of Revelations, and it Meglettem went over váltva. my head. Először elolvastam a jelenések könyvét, az egész elment a fejem, nem értettem belőle semmit. And the only thing I Az remember, egyetlen the only dolog, thing amit I did- értettem, when I read it, I understood amikor that there would olvastam, be no more sea. és amit meg tudtam érteni, az az, hogy és tenger többé nem And I van. was very discouraged. És nagyon elkeseredtem, My surfing days were hogy over. tessék, in heaven, ennyit az én szörfözésemről. But then maybe they'll have waves on some of the lakes, Nézd, so who knows? az nem, hogy tavak nem lesznek, I got csak over it, óceán, tenger többé nem lesz. Na most tavakon is lehet szörfözni, és lehet, hogy lesz elég nagy szél, meg hullámok hozzá. Ki tudja, mi kell még. Okay, the size. How big is this heavenly city? Now we have this beautiful new earth, no more sea. Ugye, tehát gondoltuk bele, hogy itt van ez a csodálatosan újráteremtett föld, az új légkörével, nincsenek óceánok So már. there's lots of room. Képzeld, mennyi hely van a Lots of földön, ennek a sok embernek, azzal, hogy felszabadult egy csomó terület, az, hogy nincsenek óceánok, ugye? But the ocean comprises almost 2/3 of the A world. mai So you földünknek can kétharmad imagine all része that being lakhatatlan, land. mert óceán fedi. Okay. Yeah. So we have the big, beautiful new earth, same ball, just Ugyanezen a recreated. földgolyón, egy teljesen újjáteremtett földön élünk, And we óceán have this nélkül. huge city coming down És to land on the earth. Azt írja nekünk a Jelenések 22, hogy Istennek a városa a mennyből alászáll a Okay. földre, hogy az emberekkel lakjon. Revelations 21:15-17. És hogy mekkora ez a város? Jelenések 21:15-17-ben olvashatjuk, aki pedig velem beszéle, annál vala egy vessző, hogy mérje a várost, és annak kapuit és kőfalát. És a város 4 szögben fekszik, és a hossza annyi, mint a szélessége, és megméri a várost vesszővel, és 12 000 futamnyira annak hosszúsága és szélessége, és magassága egyenlő. És megméri annak kőfalát 144 singre, az ember mértékével, azaz angyaléval. So these dimensions are like this. It says we have a city whose base area is 2,220 kilometers. Ezek a mértékegységek könnyen lefordíthatók a mai kilométerre, a mai mértékegységeinkre. Ez a mai mértékegységgel számolva egy akkora város tesz ki, ami 2400 kilométer hosszú, és ugyanilyen széles, és a magassága is ennyi. By 220 kilometers, Tehát 2400-szor 2400-as kilométerbe értsd, which Ami- equals 4,928,400 square 7400 kilometers. kilométer, To Ami- put that in perspective, hogy el you tudjátok can't képzelni, hogy picture mekkora it. terület, That is ez
approximately half the Körülbelül land area of Europe. a mai európai kontinensnek körülbelül a felét kiteszi, akkor az alapterülete. Right? And it also, on top of that, the altitude rises 200 a mai városainktól ott ér el, hogy kilometers ez ugyanilyen magas is, tehát 2400 kilométer magasra kimegy. Now, Intercontinental Passenger Airlines ez azért érdekes, travel 8 to 10 kilometers high. Nemzetközi repülőn mész, mondjuk az óceán szeled át, azok körülbelül 10 kilométer magasra repülnek azok a gépek. So which in miles is about 20 to 30,000 miles a plane travels. A 2400-at hogy tudod elképzelni, hogyha egy utasszállítógép 10 kilométer magasra repül? So this city is so big and so akkor ez a város, as well, it's going to go és right olyan up into magas, space. hogy olyan messze nyúlik ki a világ űrbe, hogy alig-alig látszik. As you can see the dimension there, you see the new earth. Ez egy méretarányos kép, amit láttok, tehát az új földön ekkor lesz az Istennek az országa, az Isten városa, és azért nincs kék, mert nem lesz óceán, tehát inkább zöldes árnyalatú lesz az űrből nézve a föld. Now, some people, according to Scripture, and even people who have passed on, who had life after death experiences, some people have described heaven as a pyramid. Élményről számoltak be, azt mondták, hogy ők látták a mennyei várost, és mindannyian piramis alakúnak írják. Like a mountain. Look at Revelations 21:10. Ha megnézzük Jelenések 21. fejezetéből a 10. verset, azt mondja, hogy mennyei várost Isten hegyként, Isten sátoraként említi, ami azt valószínűsíti, hogy piramis alakú, és elvive engem a lélekben egy nagy és magas hegyre, és megmutatta nékem azt a várost, a Szent Jeruzsálemet, amely az Istentől szállott alá a mennyből. And Zechariah 8:3. Hegynek mondja. Zakariás 8:3-ban pedig azt mondja, ezt mondja az Úr, megtértem a Sionhoz, a Jeruzsálem közepette lakozom, a Jeruzsálem igazság városának neveztetik, a seregek urának hegye, pedig szent hegynek. Right, so it's called like the mountain of the Lord. Ugye, tehát megint csak hegy. Okay, Hebrews 12:22. Zsidók 12:22, hanem járuljatok Sion hegyéhez, az élő Istennek városához, a mennyei Jeruzsálemhez, az ő angyalok ezreihez. Okay, it's referred megint to as hegyének mondja. Mount Zion, again it's referred to as a mountain. Sokan azt mondják, aminek a széle hossza és a magassága egyenlő, az lehet egy négyzet is. De miután állandó hegyet ír, egy kocka lehet, de ez nem kocka, mert állandó hegyet, meg sátrat ír a Biblia. Right, and when John saw it coming down, he said, New Jerusalem descend. És maga János is, amikor jelenésekben látja ezt a város leszállni, akkor azt mondja, he said, behold, the tabernacle of God is with man. Íme az Isten sátora az emberekkel lakozik. And the ancient Israeli tabernacle, a régi izraeli sátrak, amit ő ismerhetett, amit ő leír, azok piramis alakú sátrak voltak, és nem pedig kocka alakúak. Okay, Revelations 21:18. Jelenések 21:18. És kőfalának rakása jáspispolvala, és a város pedig tiszta arany, tiszta üveghez hasonló. Right, so the building, the wall was jasper, and the city was pure gold. In other words, tehát tiszta aranyból volt a város. City, you can look, it's pure gold. You can look outside from. In other words, if you have a mansion inside the city, you can look outside of the city through the clear. Üveghez hasonlónak mondja az aranyat, ez arra enged következtetni, hogy ez egy olyan arany, ami átlátszó. Tehát aki a mennyei városban lakik, az kilát az új földre a falakon át. And you can see the new earth, clouds, and you can see the rivers and the lakes from a folyókat, a tavakat, from inside the city. A felhőket, tehát a városból kilátás nyílik az új földre. It's gold that we've never seen before. Ez valószínűleg egy olyan tulajdonságú arany, amit mi még nem láttunk itt a földön. Revelations 21:21. Jelenések 21:21. A 12 kapu pedig 12 gyöngy, minden egyes kapu egy-egy gyöngyből vala, és a város utcája tiszta arany, olyan, amilyen az átlátszó üveg. Right, and so each of the 12 gates, there's a big pearl, must be massive pearl on each gate. Hát mind a 12 kaput gyöngynek írja, de hát nyilván ezek masszív méretű kapuk lehetnek, hatalmas gyöngyök. And the street of the city was pure gold, as it was transparent glass. Tiszta aranyból voltak, de megint csak ez az átlátszó fajta arany, amit nem ismerünk. So has anybody ever seen transparent gold? Valaki látott közületek átlátszó aranyat? We're going to see it in the heavenly city. A mennyei városban fogunk ilyet látni. It's going to be a knockout to see that. Úgyhogy attól biztos, hogy elállunk, ami ott lesz. Okay, Revelations 21:23. Jelenések 21:23.
És a városnak nincs szüksége napra, sem holdra, hogy világítsanak benne, mert az Isten dicsősége megvilágította azt, és annak szövétneke, vagy fáklyája a bárány. So in the city, inside the city, there's no need of the sun. Tehát a mennyei városban nem lesz szükség többé a naphoz, mint napra, mint égi testre. The moon or the stars. Nem kellenek a csillagok éjjel, nem kell majd a hold, hogy világítson. But on the outside of the city, there will still be sun, moon. Még mindig lesznek égi testek, lesz nap, lesz hold. Look at Genesis 8:22. Mit mond a Genezis 8:22, 1 Mózes 8:22. Mindjárt teremtés után. Ennek utána, amíg földlészen, vetés és aratás, hideg és meleg, nyár és tél, nap és éjszaka meg nem szűnnek. Right? So is the earth still here when the heavenly city's down? Tehát a föld még mindig itt lesz, miután leszállt a mennyei város, nem igaz? Yeah, the earth is still, the earth still remains. It's just been remodeled. Csak ahogy teljesen át lesz alakítva, ahogy mondta János, látték új eget és új földet. So on the outside, there will still be light, there'll still be the sun, there'll still be the moon. It's not kint az új földön még mindig ugyanúgy the sun or the moon. Éjjel, meg nappal, arról nem beszél a Biblia, hogy megszűnne a nappal, meg az éjjel, hogy az égi testek eltűnnének, hanem egy ideális klíma lesz a földön, ahol még mindig lesz éjjel is, meg nappal is. A városon kívül, a földön még mindig lesz éjjel és nappal. De a mennyei városban mindig világos lesz. So the people who are outside of the city at night, ragyogja be. They'll see the big, 2,220 városon kívül élő emberek éjjel, ha felnéznek, akkor látni fogják a távolban azt a hatalmas 2400 kilométer magas piramis tündökölni, ahol Isten városa van a földön. Okay, Revelations 22, 1-2. Jelenések 22, 1 és 2. És megmutatta nekem az életvizének tiszta folyóját, amely ragyogó vala, mint a kristály, az Istennek és a báránynak a királyi székéből jövén ki. Az ő utcájának közepén és a folyóvízen innen és túl életnek fája vala, amely 12 gyümölcsöt terem vala, minden hónapban meghozván gyümölcsét, és a levelei a pogányok gyógyítására valók. And Revelation 21, 24-26. És a jelenések 21, 24, 26, és a pogányok, akik megtartatnak, annak világosságában járnak, és a föld királyai az ő dicsőségüket és tisztességüket abba viszik, és annak kapui be nem záratnak nappal, éjszaka ugyanis ott nem lesz, és a pogányok dicsőségét és tisztességét abba viszik. So outside the city it says there's still nations. Megint csak kiderül, hogy a kapukon kívül itt még vannak nemzetek. And the tree of life that's in the city, és az is kiderül, hogy az életnek a fája, ami megtermi a gyümölcsét minden 12 hónapban, ennek a levelei, in other words, the people that are outside of the city are going to need some form gyógyítására valók, magyarán a kapukon kívül élőknek még mindig szüksége lesz gyógyításra, máskülönben miért kéne gyógyításra a levél? And I would guess to say it's probably spiritual healing. Én inkább arra gondolnék, hogy ez ilyen lelki jellegű gyógyítás lesz, amire szükségük lesz. So those people outside of the city will need the tree of life will help to heal them. Az élet fájának a levele fogja segíteni őket a gyógyulásban. So we have a lot to look forward to. Tehát van mit várnunk. And we'll close with this last two verses in John 14:2 and 3. Jézus szavaival zárjuk, ahol azt mondta János 14:2 és 3-ban, az én atyámnak házában sok lakóhely van, ha pedig nem volna, megmondtam volna néktek. Elmegyek, hogy helyet készítsek, és ha majd elmegyek, és helyet készítek néktek, ismét eljövök, és magamhoz veszlek titeket, hogy ahol én vagyok, ti is ott legyetek. Right? So, we're just pilgrims and strangers passing through this earth. Csak idegenek és vándorok vagyunk ezen a földön. Our eternal treasure ami örökkévaló kincsünk az a mennyben van, a mennyei városban. And we want to win souls and get out there and preach the gospel. És amíg itt vagyunk, idegenek és vándorok, addig is a legfőbb feladatunk az, hogy megnyerjünk lelkeket az Úrnak, és Krisztus üzenetével elérjük az embereket. Amen.